Figyelmetekbe ajánljuk partnerprogramunkat, amelyben számos bónusz érhető el, óriási kifizetésekkel a vállalat főtermékének értékesítéséből, egy meghatározott fizetési móddal, USDT befagyasztással. Az első és második bónusztípus a direkt bónusz és a team bónusz. Ezek megszerzéséhez 15 lineáris szint áll rendelkezésetekre mélységben, dinamikus kompresszióval. Ez a két bónusz összesen 65%-ot tesz ki. A direkt bónusz lehetővé teszi, hogy 40% jutalékot kapjatok az USDT befagyasztásos vásárlások után az első vonalból. A team bónusz pedig lehetőséget ad az aktív partnereknek, hogy jutalékot kapjanak az egész csapatuk forgalma után, 15 szinten keresztül. A team bónusz mértéke 7% a második vonal után, 5% a harmadik után, 3% a negyedik és ötödik után, és 1% a hatodiktól a 15-ig. A direkt és team bónusz kifizetése euróban történik. A harmadik bónusz típus a rang bónusz, amelyet a 10 rang bármelyikének eléréséért kaptok. Minden új ranggal nő a bónusz összege. Az első Diamond rang esetén 3000 eurótól indul, a legmagasabb Billion Diamond rangnál pedig eléri a 10 millió eurót. A rang bónusz Diamond Business Split tokenben kerül kifizetésre, amely a Diamond Business Poolhoz tartozik. A token befagyasztásával élethosszig tartó napi jutalmakat igényelhettek ultimában. Talán a legnagyobb bónusz az Infinity bónusz. Ez minden Diamond vagy annál magasabb rangú partner számára elérhető, és akár 25%-ot is jelenthet a teljes mélység és szélesség forgalma után. A bónusz mértéke a rangtól függ. Minél magasabb a rang, annál magasabb a profit. Az Infinity bónusz euróban kerül kifizetésre. Ha partnereket hívtok meg az üzletbe, akkor bevételetek lesz nem csak a saját munkátok után, hanem a csapatotok teljesítménye után is. A vállalat fő terméke egy automatikus kereskedőbot, amely USDT nyereséget termel a Ultima USDT kriptovaluta per spot kereskedésén keresztül, az integrált tőzsdéken. Ez egy egyszerű és hatékony eszköz, amely nem igényel szaktudást vagy napi részvételt. A bot használatához elegendő megvásárolni egy licencet és csatlakoztatni a számlátokat egy elérhető tőzsdén. A bot automatikusan kereskedik helyettetek, és ti profitáltok belőle. Ez a technológia ideális saját használatra és partnerprogramon belüli terjesztésre is. Használjátok magatok is, vagy ajánljátok másoknak, mindkét esetben jutalmat kaptok. Építhettek üzletet a legkisebb értékű licenccel is? Egyértelműen igen, de ez inkább azoknak való, akik először kipróbálnák a rendszert, kisebb léptékben használnák a terméket, és lassan építkeznének. Ebben az esetben viszont keményen kell dolgozni, mert a tapasztalat azt mutatja, hogy az új belépők azt a terméket választják, amit ti is. Fontos, hogy bármilyen szintről is indultok, mindig hívjatok új partnereket. Korlátlanul. Ha valaki már az elején nagy üzletet akar építeni, annak érdemes magasabb áru licencet választani. Például 1000-ről 100 euró értéktől. Ezzel példát mutattok a csapatotoknak, és motiváljátok őket a komoly indulásra. Bármilyen indulást is választotok, konzultáljatok a mentorotokkal. Ő segít mindent jól beállítani. Az üzletbe belépve a meghívótok csapatának részévé váltok. Hozzáfértek a cég oktatási anyagaihoz, részt vehettek eseményeken, előre léphettek a karrier lépcsőn, és jelentős vezetői bónuszokat is szerezhettek. A csapattal együtt az egész világot bejárhatjátok. A kezdés egy fontos első lépés. A többi már rajtatok múlik. Céljaitokon és azon, mit tesztek értük. A legfontosabb cél elkezdeni és elérni a Diamond rangot. Ez a rang nyitja meg az utat a szuperjövedelmek felé. Az út során 5 fő területen tevékenykedtek. 1. Használjátok a terméket. 2. Megosztjátok eredményeiteket, ajánljátok a terméket. 3. Meghívtok embereket és csapatot építetek. 4. Megtanítjátok a saját embereiteket is ugyanerre. 5. Eléritek a Diamond rangot, és élvezitek a sikert, tiszteletet és komoly bevételeket. Öröm számotokra, hogy ilyen lehetőséget adhattok másoknak is. Ez a titok. Ha tanácsra van szükségetek a belépéssel kapcsolatban, forduljatok a mentorotokhoz. Fedezzétek fel a korlátlan bevételi lehetőségeket, és válasszátok azt, ami nektek a legmegfelelőbb.